Bánhidi Farkas Petra vagyok, a Honvéd távolugrója. A szabadtéri egyéni csúcsom 6.73, a fedett pályás pedig 6.56. Az eddigi legjobb eredményem U23-as Európa-bajnokságon van egy aranyérmem és egy ezüstérmem. Ezen kívül számos felnőtt országos bajnoki címmel rendelkezem. And y'all ready for this? Verseny előtt van-e bármi szokásod, babonád? Igazából nekem rengeteg van. Talán 18 óta van igazából. Van egy horgolt malacom, amit az anyósomtól kaptam, ő mindig velem van. Valamint a férjemtől kaptam még egy ilyen plüssfókát, aki szintén mindig velem van, és úgy érzem, hogy ez a két dolog annyira szerencsét hoz nekem, hogy mindig a táskának a két oldalában van. Ezen kívül apukámtól kaptam egy 4 levelű lóherés nyakláncot, ami szintén ezóta így velem van, és minden ugrás előtt megpuszilom. Valahogy ez így teljesen erőltető, és ez így teljesen ösztönös, valamint hát furcsának tűnhet így azok számára, akik így kívülről nézik ezt az egészet, de én amióta elkezdtem jobban ugrani, nagyobb eredményeket elérni, azóta mindig megnéztem, hogy milyen ruhába ugrottam, milyen volt éppen akkor a hajam, amikor jól sikerült az ugrás. Hogyha nem sikerült, akkor azt a hajat már nem igazán próbáltam, és ugyanígy voltam a zoknival is, hogy van körülbelül 3-4 pár zokni, amit szeretek, és totál ki volt, amikor már csak 2 volt belőle, mert elkezdett kiukadni. És azóta nem találtam, tehát nem tudom, hogy ezek után mi lesz. Ezt mondták is sokan barátok, hogy ez már kicsit beteges, vagy nem normális, de én úgy vagyok vele, hogy szerintem ez meg teljesen normális, mert megvannak a szokásaim, amikben hiszek, és ezeken nem változtatok, amíg eredményes vagyok. Verseny előtt szoktál-e zenét hallgatni? Ha igen, mit? Nagyon sokszor hallgatok verseny előtt zenét, és leginkább amikor már közeledek ahhoz, hogy kórum van és bemegyünk majd a pályára, ott leginkább a pörgősebb zenék szoktak menni. Viszont amíg csak melegítőt futok, nyújtok, futóiskolázok, addig inkább ilyen kicsit ráhangolódós, relaxáló zenék, van számos ilyen motivációs videó, amit találtam a neten, azokat szoktam például melegítés elkezdése előtt, és ezek eddig mindig beváltak, és nagyon szeretem is őket. Van-e kedvenc példaképed, vagy akire felnézel? Igazából több is van. Nagyon szeretem a szerb távolugrót, Ivana Buletát, és mellette az ukránt Marina Begromancsukot is. Mindkettőnek a technikája kicsit közel érzem a sajátomhoz. Mindkettő kicsit más technikával ugrik, de mindkettőben van valami, ami kicsit hasonlít az enyémhez, olyan, mint a kettő így össze lenne gyúrva. És rájuk nagyon felnézek, és mindenképpen szeretnék egyszerre már tényleg mindkettővel együtt versenyezni. Ivánával még nem sikerült, de nagyon remélem, hogy ezért a későbbiek folyamán ez mindenképpen sikerülni fog. Mi vagy kinek hatására kezdtél el sportolni? Igazából először tornáztam és úsztam, aztán meglátták azt, hogy édesapám milyen magas, mondjuk én azt gondolom, hogy az 1,84 centével annyira nem mondható kimondottan magasnak, de azt mondták, hogy én ilyen magas leszek, és azért azt mondták, hogy akkor szervusz, tehát hogy akkor a tornához nem kell ezt, és akkor kétségbe estünk, hogy hát, hogy akkor mi legyen, és akkor mondták, hogy hát, hogy maradjunk az Újpestnél, hát van ott atlétika szakosztály, próbáljuk meg. Hát mondtam, hogy hát próbáljuk, miért ne, és nagyon megszerettem, és igazából ott maradtam, valahogy így a szívemhez nőtt az ottani légkör, az akkori edzőm Forgács Judit, és ugyanakkor mellette Szenci László is már az edzőm volt, aki a mostani edzőm is. Tehát én náluk így úgymond a családban maradtam, és Judit nénivel voltam a legelején, és utána az évek folyamán 2011-12 felé meg átkerültem most már teljes mértékben Lacibához, és akkor így vele dolgozunk így az utóbbi években. Miért pont az atlétika, azon belül miért a saját számod? Igazából ugye az atlétika az ugye minden sportágnak az alapja, és
Nem tudnám pontosan megfogalmazni, miért. Egyszerűen imádom, és a mindennapjaim része. És a távolugrás meg igazából onnan jött, hogy dobni egyáltalán nem tudtam. A hosszút egyáltalán nem szerettem, mondjuk azért kellett futni az elején, tehát kicsiként ez mindig megvolt, hogy azért futni kell, és akkor jó, rendben, akkor azért csináljuk. És valahogy megvolt a gyorsaságom, az ügyességem, robbanékonyságom, és abban maradtam, hogy hát, hogy akkor próbáljuk meg először a sprintet, de azért a távolugrás azért miért is ne, jó rugókkal rendelkezem, hát ha, és akkor így próbálgattunk, és kiderült, hogy tényleg, és amikor 2012-ben még a sátor, vagy valaki buboréknak hívta, volt felállítva, ott ugrottam először 5 méter fölött 5-20-at, és úgy voltunk vele, hogy akkor tényleg a távolugrás lesz az én számom. És mai napig emlékszem arra a videóra, amit Forgás Judit vett fel, hogy leugrottam az ugrás, mondták, hogy 5-20, és nem hozzájuk rohantam oda, hanem kirohantam szembe édesapámhoz, és meg is van a videón a hang, hogy hát de Laci, hova rohan? Miért nem ide jön? és az mai napig egy hatalmas élmény számomra, hogy igazából tudtam, hogy az edzőmhöz kéne rohannom, de ott megláttam édesapámat a gödörből kivált, és hát, hogy akkor ki máshoz rohanhatték, azért mondom, mégiscsak 13 éves vagyok, hát mégiscsak az édesapámhoz megyek először. Szóval igazából én nagyon szeretek ugrani, és tényleg mindenkinek csak ajánlani tudom, akinek van ügyessége, robbanékonysága, és nagyon jó rugókkal rendelkezik, mert ugyan sokan mondják, hogy jaj, homokos leszel, de hát most minden sportágnak, minden egyes versenyszállnak megvan a hátulütője. Ennek az, hogy valaki homokos lesz, de hát most ez mellette még a szépsége is. Kedvenc verseny, melyik, hol és miért? Ez egyértelmű, hogy az U23-as Európa-bajnokság Tallinnba. Igazából baromi jó a pálya, nagyon jó időt is fogtunk ki azon a versenyen, és egyéni csúccsal, ami jelenleg is ugye az egyéni csúcsom 6.73, abban sikerült aranyérmet szereznem. Ugye előtte 2 évvel pedig Gävlébe, ugye Svédországban volt egy U23-as EB, ahol ezüstérmet. Tehát igazából mindkét pályán nagyon közel áll, de az arany azért egy kicsit azért fényesebben csillog az ezüstnél. Szóval talán ezért ez az egyik kedvenc versenyem és helyem, ahol remélem, hogy azért fognak még rendezni versenyeket, mert nagyon szívesen visszatérnék. Edzőtáborokat szereted? Van-e kedvenc? Igazából nagyon szeretek edzőtáborozni, mert ez egy kicsit, hát egy kis környezetváltozás is, hogy nem mindig a Honvéd pályán vagyunk, vagy esetleg a Szimacsarnokban. És eddig nem sok helyen voltam, egyszer voltam Portugáliában, egyszer pedig Tenerifén, és ha a kettő közül talán választani kéne, akkor talán inkább azt mondanám, hogy Tenerife. Ott a tengerpart is nagyon jó volt, nagyon jókat tudtunk szögdelni, homokos emelkedőt futni, a pálya is nagyon közel volt a szálláshoz, és igazából a ráérő időkben is annyit tudtunk sétálni és túrázni, hogy tényleg oda érdemes elmenni, mert nagyon jó edzőtábor helyszín. Mennyi az aktuális világcsúcs a saját számodban? A világcsúcs ugye Csisztyakováé 752 cm. Mi lehet a saját határod eredményben, mit tarthatsz elérhetőnek? Igazából nagyon remélem, hogy nem a jelenlegi egyéni csúcson fog maradni. Nagyon szeretném ezt megjavítani és minél inkább kitolni. Centimétert soha nem szoktam említeni, már csak babonából se, meg nagyzolásból se, hogy majd én ennyit fogok ugrani. Én és az edzőm tudjuk azt, hogy mire vagyok képes, mind edzés, mind pedig versenyeredmények alapján, és nagyon bízunk benne, hogy ezt sikerül is majd megvalósítani. Sport utáni terveid vannak, foglalkozol már most vele, vagy majd később? Igazából szeretnék mindenképpen a sport mellett maradni, esetleg edzőként, vagy valami hasonló területen. Jelenleg félig meddig már befejeztem az egyetemet, már csak a szakdolgozat van hátra, amit a világbajnokságra volt tekintettel egy kicsit
csúsztatom. Igazából már csak az államvizsga lenne hátra, de nem akartuk ezt a szezont erre feláldozni, ezért inkább egy évet toljuk. És hogyha ezt elvégzem, akkor igazából szociálpedagógus leszek, amit nem igazán tud mindenki, de ez leginkább ifjúság és gyermekvédelem, amire szerintem a mostani időben is nagyon nagy szükség van. Nem egy könnyű szakma, nem egy könnyű világ ebbe, főleg sportolóként se, de azt gondolom, hogy mind a sportból, mind pedig a tanultakból nagyon sokat lehet hasznosítani és vegyíteni, és erre nagyon nagy szükség is lenne.